Ki is az a Herobrine? Herobrine-t elsőnek itt látták, amikor egy player épp túlélőzött. Mendegért és hirtelen Herobrine-ra bukkant. 2011. április 14-én Notch kitett egy posztot, amit én lefordítottam nektek magyarra. Herobrine-t egyre többen látták. Mindenki nagyon megrémült tőle, mert csak nézett téged, és amikor ránéztél, elteleportált. És a sötétben nagyon észre volt, csak egy fehér szem néz téged. Térjünk vissza a player látásnak Herobrine-t. Éppen fát vágott, utána szerintem elment házat építeni, keres magának helyet, és rápillantott Herobrine-ra. Mire oda nézett, eltűnt. Elkezdett felé menni, de nem volt sehol. Utána még elkezdte keresni, de nem lehet találta sehol. Belenézett ebbe a gödörbe, amit nem tudom, ő ásott vagy Herobrine, de nem volt itt. És még kereste kint mindenhol, de Herobrine küldött neki egy üzenetet. Állj, azt írta az üzenetben. Alig, hogy utána még keresgette, azt már csak ilyeneket talált, hogy fák vannak levelek nélkül, és azt állították, hogy izének a Notchnak a testvére, de Notchnak nem is volt testvére, azt írta. És még több verzióban is kirakták, hogy Herobrine-t eltávolították, mint például az 1.6-ban, meg az 1.11-ben, és még sorolhatnám, mert nagyon sok verzióban csinálták ezt.